Képzeljétek el, hogy itt vagy? 2 napja azon gondolkodom, hogy ezt a műfajt hogy lehet bemutatni. Sehogy. Sehogy? Sehogy. De be lehet mutatni. Hogy? Mai dalosok. De mit jelent? Tegnapi dalosok. Most már Hát... Kell még a Nem tudom, fejét? itt gondolkodok egy ilyen Letelted. bevezető szövegen. Letelted. Én nem kaptam új parancs. Egy műfajjal fogunk foglalkozni, ami a mai dal, ami a polbit, ami a protestant, ami a közösségi dal, de mi ez? Hát én azt hiszem, hogy Lehet, nem hogy- lehet megfogalmazni zeneileg, hogy ez mit jelent. Én úgy foglalnám össze, hogy a 70-es évektől kezdve egy jelentős számú fiatal akusztikus hangszereken dalokat énekelt. Többnyire kis közösségekben, akár úttörőtáborokban, akár kis táborokban, és többnyire közösen énekelhető dalokat is énekeltek. Ezt mondjam. Miért ez nem igaz? Fedi a valóságot, csak a címe. Nagyon Hát jó. én ezt mondom, hogy egyetlen zenei műfajként nem fogalmazható meg. Én azért Mert mondom. volt, aki észak-amerikai vagy dél-amerikai dalokat játszott nagy számban, ez volt szerintem az első korszak, amikor a Vas János féle olé-olére nagyhályokkal jöttünk át Ködösvízű tengeren terjedt, aztán a 2 kakas dal, szintén Vas János fordítás, az spanyol dal, Így van. ezután nagyon gyakran énekelték a Guantanamérát, tehát észak- és dél-amerikai dalok nagy számban voltak. A Bella Ciao sorolhat, így van. Igen, az olasz volt, tehát ezek Igen. Tehát népszerűek. gyakorlatilag nem lehet egy felvezetést csinálni, kérem szépen, a polbit vagy a mai dal, tehát egy ilyen kategória volt, mert azt mondod, hogy gitároztak és énekeltek, Cseh Tamás is gitározott és énekelte, mégsem nevezhető mai dalnak vagy igán polbitnek, nem? Nyilvánvalóan nem. Hát És a Cseh Tamás akkor Cseh azt Tamás, hiszem, ez egy hogy... Cseh Tamás, ez egy önálló műfajt alapított. De azért Inkább erre az előbb- egészre van egy megjegyzése, nem neki, hanem Csengei Dénesnek, azaz. És mi most itt vagyunk, és amit mi tudunk. Köszöntöm kedves közönségünket! Hát ilyenkor van, amikor a műsorvezető bajban van, és nem tud egy műfajt bemutatni, akkor hát megpróbál a műsor előtti beszélgetésből bevágni egy-két dolgot, hát ha azok az emberek segítenek nekik, akik ehhez azért jobban értenek. Tehát a mai nap egy olyan műfajt próbálunk meg kitárgyalni, és annak is a pécsi vetületét, hát amiben nagyon sok érdekesség van. Az egyik az, hogy nem tudom, hogy ez a műfaj a mai napig éle. A másik az, hogy igazából, mint kiderült, azt sem tudjuk, hogy ez a műfaj valaha érte, vagy valaha tudtuk-e azt, hogy be tudtuk volna sorolni úgy, mint a rock and roll-t, úgy, mint a punk zenét, úgy, mint bármi mást, hiszen a szabályai azok nagyon tágak voltak. Egy biztos, hogy itt is elhangzott már egy-két nemzetközi sztárja ennek a műfajnak, Donovan, John Lennon bizonyos időszaka, Joan Baez, Peter, Paul and Mary, és hogyha megnézzük ezeket az előadókat, akkor is látjuk azt, hogy bizony-bizony, tehát eltérő helyekről jöttek, és csak kikötöttek valahol. Valószínűleg a műfajnak az egyik sajátossága az, hogy ezek az emberek, akik ebben a műfajban benne voltak, vagy még benne vannak, természetesen kérdőjeles, nem hajlandóak a szép nyári estéről és a szerelemről énekelni, hanem megpróbálják megfogalmazni azokat a dolgokat, ami valahol egy közösségnek is fontos, vagy egy közösségnek is érdekes. Egy biztos, hogy aki éldegélt a 80-as, 70-es évek végén, 80-as években, tehát Pécset, és látta, hogy elég sok politikai, kulturális rendezvény volt szabadtéren, beltéren, az 2 dologra számíthatott, tehát egyrészt Unger Pálma, N. Szabó Sándor művészpárosra abban az időben, és számíthatott arra, hogy találkozik ott 1, 2, 3 emberkével, aki bőszen gitározik, és próbálja meg a saját dalait, vagy mások dalait, tehát ott elénekelni, és ezzel szórakoztatni a közönséget. Hát ez a része természetesen eltűnt. Természetesen ennek voltak magyar sztárja is, ennek a műfajnak. Az egyik magyar sztárja, tehát én azt hiszem, hogy itt ül mellettünk, mert abban megegyezhetünk, hogy Csizmadia Sándor dalait azért 100 000-ek ismerték, itt a 70-es években, 80-es években. Abban nem vagyok benne biztos, hogy Csizmadia Sándor nevét ismerték. Legalábbis
az én tapasztalatom az volt, hogy kívülről fújták a dalt, több szólamban is kívülről fújták a dalt, de nem nagyon tudták gyakorlatilag, hogy igazából ki írta ezt a dalt, ki adja elő. Hát valószínűleg, mert abban az időben Csizmader Sándornak nem volt nagy lemeze, vagy nem volt média megjelenése, de kimondható az, hogy körülbelül ennek a műfajnak az egyik országos sztárja. Épp ezért én meg is kérlek téged, Sándor, hogy a körünkben megjelent, hát most már nem éppen fiatal művész urakat mutasd be nekünk. Arra már nem emlékszem, hogy Güt Pistával hol találkoztam, de valószínűleg a nevelési központban. Ifjúsági házban. Ifjúsági házban. Az ifjúsági házban is volt egy március dalos kör. Az megelőzte a nevelési központos szerveződést, mert mihelyt a nevelési központban kezdtem dolgozni, felhagytam az ifjúsági házas klub tevékenységgel. Gyurival szerintem Orsos Györgyel Gyurival szerintem a Bocán Béla bácsi hangszerészboltjába találkoztam. 35 éve már. 35 éve. Bocsánat, elnézést kérek, én azért... Nem is vagy annyi idős, ne viccelj. Azért is vágok most szavában, ne haragudjon a Sándor, mert a márciusi daloskör, még emlékszem, az ifjúsági házba annyira kinőtte magát, akkora nagy igénye volt már, hála jó Istennek abban az időben, bár most is tartanánk ott, hogy át kellett vinni a nevelési központba. És akkor volt egy isteni csoda, hogy a Sanyi éppen oda ment dolgozni, és emlékszem arra, hogy több helységben voltunk a nevelési központban, ahol voltak ezek a dalos klubok, és hetente kétszer is volt, mert akkora igény volt rá. Erre a mai napig is nagyon-nagyon konkrétan emlékszem. Visszatérünk rá. Hát Disztrik Gábor tanár úrral, kollégámmal, nem tudom, hol találkoztam először, de azért valószínűsítem, hogy a nevelési központban tanárként. Nem, korábban. Korábban akkor volt egy zenész társad, még Szigetváron. És talán Szigetváron voltunk mi, biztosan. Mert kitelepülést tartottunk az oroszlános, hogy akkor hívják? én ezt mindjárt el is mondom, ez 1984, ne lepődjetek meg, dalos találkozó, Tünódi dalos találkozó Szigetváron. Majd hoztam papírokat, megmutatjuk, hogy volt ilyen, programmal és mindennel, és Hosszú Pista barátommal akkor én együtt muzsikáltam, úttörő táborok, rendezvények, stb. És akkor találkoztunk mi ott, mint szervezők, illetve akkor mi duóként működtünk. És ezután ezért települtél be Pécsre, később én munkám Pécsre hozott, és akkor jöttem össze Vajda Józsival, akinek itt volna a helye, csak emlékezünk meg róla, ő távozott közülünk. Vele alkottunk, azt gondolom, sikeres duót. Manapság a fiatalok ezt a dolgot, az ilyesfajta társasági zenélést, amelyben maguk alkottak közösségekben zenélek, úgy hívják, hogy tábortűzi dalok. Számomra ez olyan kedves, mosolyogtató, hogy tábortűzi dalok. Mi sok tábortűzén vettünk részt, de számukra, amikor akár a legnépszerűbb magyar popslágereket énekelték, meg a Sebő Ferenc Rejtelmek dalt, és közébeékelve akár a Jó reggelt Magyarországot, vagy Dínyes József dalát, ezeket később ők tábortűzi daloknak hívják, amelyek kis közösségben egyszerűen gitárok eljátszhatóak. A Polbit elnevezést én soha nem szerettem, hiába hívták nagyon sokan így, mert ennek a keletkezése a következő vietnámi háború ellen tiltakozó nagygyűlés volt, amelyen játszott a Gerilla együttes, Vámos Miklóssal, Berki Tamással, a többi tagot sajnos nem jegyeztem Román meg. Péter, Deli Laci. Igen, és akkor jött egy riporter is, és a protest song, mint elnevezés nyomán ő kitalálta, hogy Pol Beat, vagy politikai beat. Hát nem volt kötelező politizálni. Elég laza fordítása ez a Igen. kifejezésnek. Gyuri, te inkább a kezdetben a latin műfaját vitted ennek a dolognak, a jól emlékszem. Én a legelején azt csináltam, mert amikor megismerkedtünk a Csizmader Sanyival, végül is én neki köszönhettem az egész pályafutásomat, az egész zenetudásomat, és én a mai napig is megmondom őszintén, hogy hosszú évek telve is bárkivel beszélgettem erről a műfajról, akkor mindig megemlítettem a Csizmader Sanyinak a nevét, mert nem szégyellem kéten a számon, és erre valahol büszke vagyok, mert valahol én a Sanyit mindig úgy tekintettem, mint hogy az édesapám lett volna. És én a szüleinek is valahol tényleg az édesanyjának, meg az édesapának is valahol egy kincs voltam a szemükbe, és úgy tartottam, mint a saját családjuk lettem volna. Annak álló idejében 35 esztendeje, akkor fölkarolt a Sanyi, és valamit látott bennem.
de soha nem érezhette azt, hogy milyen származású gyerek vagyok. Sem ő, sem baráti körei. Nem, én úgy emlékszem, hogy ebből volt is valami magyar ifjúság cikk, nem? Az ifjúsági magazinban Ifjúsági volt, magazinban. amikor a Sándor éppen nem ért rá, akkor elmentem egy táborba, egy kis táborba, és ott egy nagyon csúnya, ilyen fatális tévedésbe keveredtem bele. Most hadd nem mondjam meg a városnak a nevét, hogy hol történt az egész eset, és ott egy kicsikét elhepelpáltak. Ez volt az ifjúsági magazinban álló idegébe. Az volt a Fekete Holló című cikk, nem ez volt? A Fekete Rigó, mit akarsz Fekete Rigó? Igen, bocsánat. Az volt a címe az újságcikknek. Elég hosszadalmas volt az egész tortúra, mert utána elég sűrűn emlékeztek rá emberek, akik fölhozták ezeket a dolgokat. Pista, te a pásztori jelmezzel azt fogod kifejezni, hogy te inkább ez a bluegrass country világ, nem? Kalap nélkül kevesen ismernek meg, azért hoztam most is el. Igen, a pécsi közönség az itt ott a Király utcába felfedez. Igen, vásárba, Mai napig is. stb. Igen. Hát én meg úgy voltam vele, hogy klasszikus gitárt kezdtem a 19. századi magyar zene címszóval. Kottolvasást azt ilyen régi operett slágereken, meg egyéb ilyen régi zenéken tanultam meg. Hát most olyan hangszer, olyan banjót éppen nem hoztam, amin kezdtem, de később gitáron mondom, ilyen kis klasszikus zenével kezdtem. Az egyik klubunkban, jól mondom, Majcán. Igen, Majcán László. Majcán László, bocsánat. Igen. Ő tanított minket gitározni, úgyhogy ott lehetett a kimondott klasszikus, akusztikus gitáron a technikákat ellesni, és mindenki, aki ugye játszott attól, úgy kicsit szivacsként úgy próbáltam levenni a technikákat. Dalokat is, ugye itt elég sok dalcsere volt. Mai napig kedvencem ugye a gyerekeknek zenélni, főleg itt az utcán is, ugye amikor rám csodálkoznak, hogy nem gombot kell megnyomni a zenéhez, hanem valamit macerálott a bácsi, vagy mit tudom én. Ha jól emlékszem, most nevére nem, valami Zsuzsa lehetett, hogy valami rémlik, hogy a Boldogság házában gitározott, és a Csit kicsi bébit, a Shoot Little Baby című dalt például tőle tanultam, meg ugye szintén fordításban. Akkor még nagyon jó hatással volt itt a Muzsai András, nem is tudom hány, 4-6 részes előadás sorozata volt még az ifjúság. Az amerikai folkzenéről előadás sorozat. Tehát igen, a nagy pocakján így a gitár majdnem viszintesen, és Igazi country muzsika. Sokáig úgy mondta, omásás volt. és a továbbiakban ugye klasszikus gitárt is gyűrtem tovább is, tehát mai napig is néha évente egyszer a Kárkászi Karuli gitáriskát van egy ilyen vegyes csehszlovák valami gitáriska, az, hogy edzésképpen, ilyen háttér kis edzésképpen végig nyálazom, végiglapozgatom. És Gábor, te elnézést, a te műfajadat hogyan tudtad élni? Hát én mindig kétlaki voltam, mindig volt egy párom, akivel együtt muzsikáltam, vele azt, amit ő szeretett, egyedül meg azt, amit én szerettem. Én nagyon korán ráálltam Cseh Tamásra és erre a stílusra. Annak idején is már erről voltam nevezetes, hogy Cseh Tamás dalokat játszom, azt hiszem jól. A párom pedig most Vajda Józsit emlegetem, mert vele voltunk viszonylag sikeresek. Ő nagyon jó érzékel zenésített meg verseket. Tehát hozott zenéket versekhez, én meg körben muzsikáltam, körbe énekeltem, ahogy ez egy jó duónál működik. Ő hozta az ötletet, én a szakmát. Hát így jutottunk el, hogy Fehérváron második helyezést kaptam duó kategóriában. Tehát azt gondolom, hogy a műfajban ez egy szép siker. Erről majd beszélünk erről a fehérvári dologról, de most nekem az lenne a kérdés, mert meg kellene kérdezni a Sándort is, hogy ő mit képzel, hogy ő milyen műfajban tevékenykedett, mi volt igazából az ő műfaja, de én most nem fogom megkérdezni, hanem körbe kérdezlek bennetek, de szerintetek a Csizmadi, a Sándor, hogyha azt mondtam, hogy te egy kicsi vers megzenésítés, líraibb valami latinnal indult, utána elment jazzbe, tehát nagyon jól tudjuk, ez pedig egy klasszikusból induló, de hát inkább ilyen pengetős, bluegrass, country-szerű valami, ezt meg lehet fogalmazni. Szerintetek Csizmadi, a Sándor zenéje, ugye most nem a szövegekről beszéltünk, majd később arra is rá fogunk térni, zeneileg milyen műfajba sorolható be? Tessék el! Most mondhatnám, hogy miért pont én kezdjem. Mert rád mutat. Mert én vagyok. Szerintem, igen, köszönöm szépen, ez teljesen megfelel.
Sándor szerintem az a kategória, a mai dal kategória, az, ami nincs, amiről beszélünk. A Sanyi a mai dal kategórián egy kicsit magasabb, de azt közé tudnám sorolni. Most jelen pillanatban... Ez a magasabb. A megzenista versnél sokkal jobb, tehát magasabb kategóriába raknám a Sándort, mert túlnyomó rész a Sanyi az saját dalokat énekelt, és tehát az életből merített. Előadói műfaj egy olyan valami, hogy tanulsz valamit, ebből is, abból is, és a saját kedved, szájízed szerint, ahogy mondtad, kis társaság, nagy társaság, táborokban, stb. Eljátszom azt a dalt. Egy kis lazító kérdést feltennék nektek. Útkor kezembe akadt egy kotta. Rajta volt egy dal. A dal szerzője Víg László. Tudjátok, milyen dalról beszélek? Nem. A Börtön ablakában című dalról beszélek. Ja, tényleg azt remélem a kamera veszi ezeket a dolgokat. Az arcokat? Igen. Meg szeretném kérdezni valamit, mert volt egy élményem, és megmondom őszintén, egyszer ott voltam, ki tudja, mit kerestem ott, Siklóson, ahol a Gyuri is ott volt, és a Sanyi is ott volt. Egy ilyen fellépés szerint. De valószínű, mi nem énekeltük ezt a notát. Nem, és a következő volt a sztori. Sanyi azt mondta, hogy lehet kérni dalt. Az első dal a következő volt, hogy a Börtön ablakában. És mindjárt ez volt az első vissza, na azt már nem. Utána én végig tapasztaltam ezt a műfajban, hogy ez a Börtön ablakában című dolog, ez valahogy nagyon herótja van ennek a stílusnak ettől, vagy ennek a társaságnak ettől. Pedig talán ti is tudjátok, hogy, és én is tapasztaltam, mert nekem is volt gitár a kezemben, hát 10 magyarból 3 megkéri, hogy ezt ne kellene muzsikálni, azt tudni. Mi lehet a baj ezzel a dallal, vagy ezzel a stílussal? Alacsony számot mondtál. Igen. Közbevetem, ne feledkezzünk meg, amikor összeszámoltuk, hogy hányan voltak a műfajban, a Tóth Tumpeg duót. Ezt ugye, hogy nem soroltuk? Igen. Mert itt voltak. Igen. Tehát ez a Börtön ablakában, ez egy szörnyű. Most a következő, én ma egy gyakorló énektanár vagyok, most fognak megkövezni, én beviszem órára a gitárt, és énekelünk a gyerekekkel olyat is, amit ők szeretnek énekelni. Engem meg is köveztek. És igen, tudom, én mentem utána a helyedbe. És még ma is előfordul a 10 éves kölkök között, hogy valamelyiknek eszébe jut, hogy énekeljük el a Börtön ablakában. Én olyankor szoktam leborulni. Tehát innentől... De mi a baj vele? Nyálas? Hát van Paul Beatben is elég nyálas. Az a baj vele, hogy ez az a dal, meg a másik a Felkőnap háza, amit minden kezdő gitáros elkezd megtanulni. Ez a 1, 6, 4, 5, tehát az alap. Most unalmas. Neked? Nincs benne se. Igen. De előbb-utóbb a Guantanamo is unalmas neked. Na itt van dal és dal közötti névóbeli különbség, amiről a Gyuri beszélt az előbb. Neked. Na most... De a 16 tonnát miért adod el, és a Börtön ablakában miért nem itt van a dal és dal közötti névóbeli különbség. Ezekre mondják, hogy ezekre a dalokra mondják, hogy sztereodalok. Tehát lehet hallani innen is, meg onnan is, meg amonnan is. Csak valahol a Börtön ablakában című dal, és szerintem ne ragadjunk itt le, mert már nagyon-nagyon erre nem érdemes. Nem érdemes ezzel a dalért ennyit időt elfecsérelni. Annyira el van csépelve, hogy szinte abszurdum. Tehát semmi jelentősége gyakorlatilag nincsenek a dalnak, abban, hogy kinéz az ablakon, meg hogy szeretlek, meg I love you, és semmi többet harmadszor. Azért mondom, mert érdekességképpen, és azért szántunk rá 3 percet, mert képzeljétek el, hogy én készültem erre a műsorra, és azért nekem van egy bázisom, tehát embereket kérdezgetek, mindig valami műsorom van, hogy te mit tudsz erről, vagy mit gondolsz erről. És azt mondtam nekik is azt mondtam, figyelj, Paul Beat, mai dal, énekes, dal, stb. Persze azt a korosztályt kérdeztem, aki még ebben képben volt. Ja, itt volt Pécsett is, az a srác, az a szőke srác, meg tehát emlékeztek dolgokra természetesen, és mondom, számokat tudsz-e? Mi volt az első? Börtön ablakában, akartam mondani. Tehát gyakorlatilag az a szám volt az első, ami eszünkbe jutott, amit én is láttam, tehát ez a műfaj, hogy ezek a zenészek zsigerből utáltak. Miért van ez? Tehát miért van az, hogy az emberek emlékezetében fönnmaradt egy dal, amit én vagyok a tanúja rá,
hogy amikor a Sándortól kérték Siklóson, akkor mérges volt. A következő... Azon kívül, hogy nem játszotta el, tehát még nem is arról volt szó, hogy udvariasan elhárította volna, szószoros értelmében mérges volt. A következő megjegyzésem, mert ez a dal nem ennek a műfajnak a része, ez egy másik műfajból ide tévesztett valami. Én nem sláger vagyok. De miért ez ragadt le az emberekben? Mert bálokban, lakodalmakban, akkor sorolhatnék különböző olyan népi összejövetelt, ahol megszólalt egy gitár, vagy egy elektromos gitár, vagy egy dob, vagy egy orgona, vagy egy orgona, mert akkor nem volt ugye szintetizátor, akkor nagyon nagy sláger volt a börtönablakában. Báli zenekarok és minden zenekar nyomta, most sorolhatnék különböző vidéki együtteseket, Mohácson például több nagyon jó menő zenekar, tehát és nagy hírű zenekarok, és többek köztük listájukon volt, hogy a börtönablakában valahol be volt mindig szurkálva, hogy eljátsszák, hogy összebújjanak a szerep. Na, kényelmetlen kérdés jön. Rímelek mindjárt. Ti összebeszéltek. Az én általam megkérdezett kis közvéleménykutatás azt mondta, legalábbis egy része, illetve elég domináns hang, ugye hát a hazai polbeat mozgalom. Tudom, hogy nem szeretjük ezt a szót, de egy tévéműsorban vagyunk benne, és be kell, hogy azonosítsa a néző. Hát a polbeat az hát azért tehát az orosz bevonulás egyenesági következménye volt Magyarországon, és hát 90 óta azért nincs, mert nincs szocializmus. Akkor én rögtön reagálok. Az a második felére először. Jó riportalany oldalra. 90 óta azért nincs, mert nincs meg az a háttér klubhálózat, ami ezt működtette. Nem a szocializmus miatt megváltoztak működött a ez. szórakozási szokások is, a fiatalok szórakozási szokásai is. Nem a szocializmus miatt működött ez a klubhálózat miatt tudott működni. Volt hova menni, volt hol összejönni, jöttek a fiatalok, voltak rendezvények, ma nincs. Továbbá Amerikában, Angliában, vagy Nyugat-Európában is volt egy revival korszaka, egy felemelkedő korszaka, amely Pete Seegerrel, Bob Dylannel kezdődik, és eltart valameddig, és aztán lecseng. És Bob Dylan egy ideje után bejelenti, hogy én rockzenész leszek, mert így még nagyobb közönséget fogok meg, és Newportban egy rockbandával jelenik meg, és Pete Seeger dühöng. És most válaszolok az első felére is. Tehát bocsánat. azért ez így túl egyszerű, amit mondtál. Válaszolok az Nem első felére is. Igen. Igen. Az első felére pedig az a válasz, hogy nem az orosz bevonulással jött. Ez egyszerűen a nevezzük néven nagy generációnk nevezett 60-as évek, az egész Nyugat-Európában onnan indult a ifjúsági mozgalom. Világhangulat, mondjuk így. A 60-as években azért virágzott, de Magyarországon is azért indult el. Klubokban Sanyi indult, nagyjából ugyanakkor indult Cseh Tamás, csak másfelé indult el. Mind akkor és indult. Összefüggött. És nőtt föl. Voltak olyan, elnézést kérek, tehát voltak olyan megnyilatkozások, én tudom, hogy akkor is voltak ilyen megnyilatkozások, hogy a műfaj, tehát a polbeat, az olyan hangokat hangoztat, amely természetesen átvette a nyugati előadók bizonyos eszméjét, tehát mondjuk nem akarunk Vietnámba háborút, a kubai forradalmat szeretjük gyakorlatilag, szeretjük Che Guevárát, sorolhatnám ezeket a béke, pacifista dolgok, ami az akkori hatalomnak kedvező volt. Akkor, bocs, megint de nagyon sokat ilyen tudok beszélni. nyugaton is voltak az ifjúságban. De Che Guevara kultusz nyugaton igen, is volt. Igen. Vietnám elleni tiltakozás nyugaton is volt. És akkor hadd mondjam el azt, ami nyugaton is volt, meg itt is volt, hogy nem a politikát szolgálta ez a műfaj. Volt egy rendezvény a 80-as évek Pécs városában, úgy hívták, hogy városi diákballagás. Egyik évben a szervező megkérdezte tőlem, hogy mit fogok én ott énekelni, és én mondtam, hogy a diákság nagyon szereti a Ha én rózsa volnék című dalt. Mindannyian tudjuk ennek a háttér, hogy miről szól. Igen. És azt mondta az illető hölgy, hogy nem félsz, hogy a végén mást fognak énekelni? És akkor azt találtam mondani, hogy hát ha féltek egy daltól, akkor nem kell rendezvényt csinálni. Elénekeltük a dalt. Nem a politikát. De azért nagyon jól tudjuk. Tehát, Jaj, most kezdünk majd sztorizni ám. Tehát, hogyha átnézzük azokat a dalokat, akkor abból azért elég sok olyan volt,
amire én azt mondtam, hogy ugyan nyugati hangok, tehát nyugatról jött hangok, de ezek a nyugatról jött hangok igazából, tehát akkor kedveztek, vagy hát hogy is mondjam, harmonizáltak az akkori politika elvárásaival. Én azt mondom, hogy tehát mi nem az akkori rendszernek, vagy annak a politikának énekeltünk gyakorlatilag. Igenis volt mondani valója a dalainknak. Volt mondani valója, mert azok az emberek, azok a fiatalok, akik mondjuk velünk egykorúak, vagy fiatalabbak most egy pár évvel akár, mint mi, azoknak én úgy érzem, és ha nem, akkor megkérem a Sándort, hogy javítson engem ki, mi valahol adtunk nekik egy nagyon pici kis iránytűt. És én azt mondom, hogy akkor volt perspektívája annak a fiatalságnak, mert mi valahol adtunk nekik egy kis teret. Akiket megtalált a média fönt Budapesten laknak, abból azok a mai napig is, a 21. században is profitálnak belőle. Én nem találtam meg a média. Minket nem talált meg a média. Hát a média lehet kényelmes is, ne viccelj. Hát a média jó része Pesten volt, akkor könnyebb volt elszaladni Újpestre, mint Bogád-Mincentre, vagy a Siklósi várba. Időközönként felé. De érdektelen. Voltak Lord együttes, Kit érdekel a média, meg mit adtunk? Együtt lenni, énekelni jó. Életérzést adtunk. Így van. Szóval most, hogy a média mit csinált, vagy mit nem csinált, beírom az egyik dalcímemet, hazára találtam dalcímemet a Google-be, és kijön egy honlap, ahol egy kislány írja, hogy ezt a szöveget nézd, ez olyan március 15. és feelingje van, most tanulgatom. Tehát mit tudom én, az azért van, a falat is meg lehet találni, tehát csevegnek róla is játsszák. Aztán, hogy mennyien és hol, az sem mindegy, az is mindegy. Jól esik, hogy beírom, hogy megvan a dal, és akkor egyszer csak megtalálom, hogy a Jó reggelt Magyarországot a Sydney-ben a magyar ünnepségen játszották. És akkor rögtön válaszoltatok a kérdésre akarva akaratlanul. A média nem találta meg ezt a műfajt. Miért nem találta meg? Valóban a média abban a korban az uralkodó politika kezében volt. A média azt talált meg, amit meg kellett találnia. És erre mondom én azt, hogy nekem volt egy vitam. Én ezt gondolom. A mutatósak nem voltunk annyira. Bocsánat, soha nem voltunk mutatósak, most meg aztán Emlékszem arra, hogy sokkal nagyobb hatása volt a Beatles-nek, meg Bob Dylannek és a fiatalságra, az emberekre, az államokban, mint bármelyik nagyobb politikusnak. Pécs, hát hogy működött ez? Neked hány fellépésed volt a 80-as években havonta? Nem lehet havonta mérni, tehát nekem nem nagyon volt. Inkább éves szinten néhány, tehát nem sok. Nem sok? Inkább összegyűltünk és énekelgettünk. Hát ezt nem tudom. Csúcsot nyomtad. Kérem? Amikor csúcs ment. Hát nem tudom, havonta. Sanyival kell nézzek állandó jellegem, mert ugyan együtt Jaj, hát a Sanyival. nem tudom, mennyi ideig, jó pár évig együtt. Mi együtt voltunk majdnem 5 évet a Sándorral. Hát együtt zenéltünk majdnem 5 évet a Sanyival, a Sándorral. Na most akkor föltennem egy kicsit vissza a kérdést. Ugye most azt mondjuk csak föllépésnek, mikor X színpad és kiállok, vagy azt is annak mondom, amikor leülök és jön egy haver és éneklek neki valamit. Szerintem az nem fellépés. De az a fellépés, amikor kiáll. De az is célunk, hogy ugye mindenkinek mindent, tehát terjesszük az igét, vagy hogy mondjam most idézőjelben. Volt a műfajnak egy ilyen sajátossága is, én emlékszem rá, hogy nem kellett ide alatt a gitár, a sarkon meg lett énekelt. Összeálltunk és énekeltünk, aztán aki jött arra, az énekelt. Tehát nem kellett ezt hivatalosan megszervezni. Volt egy időszak, és én nagyon is örültem neki, amikor a Sanyinak volt ötlete, hogy a Sallai utcától a Kossuth Lajos utca majd közepéig álljunk ki és énekeljünk. És először megdöbbenve néztem a Sanyira, a Sándorra, hogy atyavilág, miért mondja, hogy a Sallai utcától a középéig kezdünk el és énekeltünk. Berlinben a Magyar Kultúra Házában, és természetesen a kindolgozó magyar fiatalok voltak jelen valamilyen ünnepen, meg a német vendégek is a valamelyik gyárból, ahol dolgoznak a fiatalok. És szinkrontolmács mindent fordított, a magyarok által elmondott beszédet, és aztán a dalomat is, és egyszer csak olyan dermed csend lett, és izgatottan sugdoloztak. Mit gondoltok, mit énekeltem?
Azért van a fal. Azért van a fal. Ezt azért az volt MDK-ban kellett, hogy ez nem is arról szól, vagy nem a berlini falról szól. Nem a berlini falról szól, mert ők arra gondoltak. Akkor utcazene sztori, játszottam a Palatinusszal szemben, és akkor a szülő küldte a kicsi gyermeket, hogy dobja be a pénzt kezébe, adta a kicsi gyermek kezében, másik kezében ott volt a kifli, kisgyerek oda tipegett, tudjátok a poént, és bedobta a kiflit, mert annak van valami értelme. Aztán régió barátom Béla jön, mosolyogva, teltem, hallja a hangomat, nyúl a zsebébe, Sándor, nincs nálam apró. Nem baj, Béla, majd én adok is. Merítettem neki. Nekem volt, rengeteg sztorim volt már, a kulcsbezárás, a Trabantban, hangszerekben is fel kell lépni éppen, Pakson, meg stb. Tehát csináltunk ilyeneket a Sándorral mi, de ami nekem egy kicsikét olyan visszataszító volt, ami most is a szemem előtt lebeg, valahol nem tudom, hogy hol egy nemzetközi táboron szerepeltünk a Sándorral, és nem tudom kitől kaptam egy sálat. Egy sálat kaptam ajándékba. De egy olyan sálat, hogy 3-szor körbe lehetett tekerni. De nem ez a vastagság, ez a finom sál volt tényleg, és április 4-e volt, köztudott dolog, aki tudta. És palesztin sál volt? Igen. És az volt ráírva, hogy magyar-palesztin szolidaritás. Na most egy ilyen picike kis, kis érmeféleszerűség lehetett rajta. Nyakamba volt tekerve, és mentünk föl az emlékműre, szakadt a hó, soha nem fogom elfelejteni. Mindenki kabát volt, és a sál nyakamba volt, és próbáltunk. Ott állt az őrség, és odajöttek, ilyen fekete ruhás öltönybe odajöttek, és mondták, hogy fiatalember, parancsoljon. Azt a sálat vegyél a nyakából. Mondom, mit csináljak? Azt a sálat vegyek a nyakából. Mert a Sanyikám, mondom, a sálat. Hagyd a nyakaton, Gyuri. Azt mondta, bácsi vegyem le. Levettem a sálat a nyakamból. Hadd mondjak egy sztorit én is. Szigetvár, december 6-a Szigetvár felszabadulásának ünnepel. Engem, mint volt Szigetvárit, meghívtak oda énekelni. Mit énekelnek? Hát ilyenkor mit lehet énekelni? Mondjuk egy Imagine-t magyarul képzeld el. És megszólalt az akkori, éppen aktuális városi pártitkár, hogy ilyen vallásos nótát nem kéne énekelni. Kész, tehát. És elköpni sem élni. Azért elénekeltem, de hát körülbelül... Volt egy országos béketanács rendezvény, ellentétes sztori. Országos béketanács rendezvény a parlamentben. És ott az elnöki, vagy hogy hívják, levezet elnöki pulpitus előtt énekeltem, és az Imagine-t. És a vendégség első sorában voltak egyházi meghívottak, és nehezményezték. Képzeld el, nincs Mennyország. Ezek szerint ez a dal nagyon jó, mert mind a két oldalról. Támadható. Mindenkit fölborzol. Igen. Nekem azért volt, jó, de kellemetlen is volt. A sálon kívül volt milyen kellemetlen sztorim, amit a mai napig is, ha csak rágondolok, ilyen rémálmaim vannak, amikor egy városban éppen hazafelé tartottam, akkor kemény ruhás fiatal emberek leszorítottak, egy újságcikk is volt róla, hogy mit akarsz te, fekete rigó. Az egy csúnya nagy verés volt, amit kaptam. Hát életemben nem kaptam még olyan verés, amikor ott kaptam. Kik volt azok a kemény ruhás fiatal emberek? Hát ezek mind rendőrök vettek, nagyon sem megvettek a rendőrök. Jött egy csoport, vége volt annak a tábornak, és nagyon diszkréten, tényleg nem ordibálva, kiabálva a csoporttal, ugye, mint ahogy szokás is, ugye kísértük a csoportokat, énekeltünk egy-két dalt az állomáson, amíg élek nem fogom elfelejteni. És arra megdöbbent az egész dologban, hogy egy pesti tábor volt. Hogy ők is megálltak, és ők is hallgatták az egész dolgot, hogy mi történik ott. Hogy békésen énekelgetünk ott. És amikor szétosztott az egész csapat, akkor jöttek oda, és akkor ami kifélesében adtak. Mert az ilyennek a műfajnak volt egy jellegzetessége, hogy én olyanra nem emlékszem, hogy IH meg van hirdetve Orszós György koncert, és bejönnek az emberek, megveszik jegyet, leülnek és végighallgatják. Tehát ez a műfaj mindig oda ment a közönséghez, igaz? Így van. De mindig megtette azt, hogy én nem kérem azt a privilégiumot magamnak, hogy vegyetek rám jegyet, és akkor mindig fogta a gitárját, és akkor oda ment a közönségéhez, és vele dolgozott. 94-ben, vagy 90 után elnézés, az a kérdés, hogy miért nem ment oda a közönségéhez?
Azért kezdtem lehet, hogy a műfaj el volt azért kezdtem úgy, hogy valahol mi rosszul vettük az egész rendszerváltást, és nem léptünk ki. Szerintem van bennünk egy pici, de nem sok. Én nem nagyon hibáztatom magunkat, félreértés ne essék. Nem vagyunk kiviteles emberek. De én azt mondom, hogy nem volt megalapozva ennek az egész műfajnak a maga a létje. És megmondom, hogy miért nem. Azért nem, mert mi hangyák megtettük azt a kötelességet, amit mi úgy éreztük, hogy nekünk kötelesség, mi adtunk az embereknek. Mindenkinek adtunk. És itt fölemelem a hajamat, és büszke vagyok rá, hogy így karölt fel, mi adtunk az embereknek. Azoknak az embereknek is adtunk, akik megtehették volna azt, hogy ezt a műfajt a mai napig is akár még mindig működtetnék. És a rendszerváltásnál ezt nem hallgatták volna el. Akik megtették volna, hát azért fűzzük hozzá, vigyék. hogy minden, ami a KISZ-szel kapcsolatban állt, az mondhatni, nem is tudom, hogy mondjam, nem kívánatossá vált. És mi ezek az emberek közé tartoztunk. Jaj, az én poénom. Bejött néhány aktivista az ALK műfházba valamilyen politikai céllal, és akkor nem tudom, mi volt pontosan a tevékenységük lényege, röplapokat osztottak, meg cédula, és elkezdtem néhány dalt eljátszani, és de jó ez a dal, és hol csináltad ezt, vagy hol? Hát én mondom, én, mint az átkos rendszer szekértolója, hát a KISZ-táborokba. Igen, ezt a Zászló című dalt a KISZ-táborokba játszottad. Tehát azért létezik egy olyan szemléletmód a köztudatban, amely az elmúlt rendszernek mindenféle KISZ-szel, úttörővel kapcsolatos tevékenységét valami agymosásnak tekinti, és valamiféle káros tevékenységnek, és abban a rendszerben mindenféle alkotókészség, és mindenféle jó akarat, és mindenféle szellemi tevékenység, az fals volt és rossz volt, sőt a tehetség is nullára ment, és egyébként az ellenzékiek, az a 3% az nagyon tartotta magát, és ott valami érték keletkezett. Nem, egy társadalom nem tud így működni. Elnézést kérek, le kell, hogy zárom, mert már pedig ez az idő elment esetben. És köszönöm is szépen, tehát megálltunk, ezt majd meg fogjuk vágni. Én még annyit azért elmondanék, hogy amit mondtam, hogy ez a műfaj ez mindig hajlamos volt, hogy oda ment a közönségéhez. Én utána 90-ben ezt nem láttam, hogy oda akart volna menni a közönségéhez. Tehát el akarta volna önmaga érni ezt a közönségéhez. Valami csodát várt. Szétszélet. És én azt mondom, hogy maga a műfaj képviselői szétszélettek. Nekem van egy javaslatom. Nem tudom, hogy ez mennyire csábító a számotokra. Ha ti bebizonyítjátok magatoknak, hogy mielőtt még a újból talán egy kicsit a közönséghez oda tudtok menni, tehát hogy kicsit össze is tudtok menni. Tehát újból tudtok találkozni, és ahogy mondtuk, tehát örülni, vagy beszélni erről egy kicsit, esetleg nem egy stúdióban, hanem egy kicsit egy pohár pörkölt és egy láda bor mellett. Ezt nem véletlenül mondtam így. Tehát egy kicsit szabadabb környezetben. Nem tudom, hogy ez megvalósítható-e, mert ha ez megvalósítható, és nem 4 polbit énekes gondolja azt, hogy kellene erről beszélni egy kicsit, hanem 16 vagy 18, vagy esetleg meg akarod mutatni a gyerekednek, hogy én azzal az emberrel muzsikáltam. Akkor én azt mondom nektek, hogy én kibiciklizem azt, hogy ugyanez a televízió ugyanúgy ott legyen 1-2 kamerával, és mutassa meg. Hát én két javaslatot tennék. Az egyik mondjuk egy 2 hét múlva összejövünk a kertembe egy partira. Nos, Sándor, 3-4 hete vártunk el a stúdióban, azzal, hogy megpróbáljuk ezt a régi csapatot összehozni. Nem tudom, most itt vagyunk az adott helyszínen, úgy hallom, hogy többen késnek, van, aki azért nem tudott eljönni. Mi történt ebben a 3-4 hétben? Mire gondolsz? Zenével kapcsolatban, vagy ennek az összejövetelnek a szervezésével? Igen, ennek az összejövetel, én arra lennék kíváncsi. Hát mindenki másfajta életet él már, mint gitáros énekes korába.
Ja la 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 la. Talán egy kukorica címerező építőtábort kellene összehozni ahhoz, hogy mindenki eljöjjön. Én tudom, hogy te hívogattad az embereket. Ezek az emberek nagy része, tehát pár ember kivételével, tehát ezt a meghívást nem nagyon akarta, vagy nem nagyon tudta elfogadni, aminek bizonyára megvannak az okai, és ezt nem hiszem, hogy nekünk kellene itt keresgetni, hiszen 20 év után nehéz megtalálni ezeket az embereket, nehéz újból rávenni valamire. Ettől függetlenül látod esélyét, hogyha mondjuk húzamosabban értesítve vannak ilyen rendezvényekre, hogy egyszer majd fejet hajtanak erre? Én szerintem igen, csak megpróbáljuk ezt havonta mondjuk megismételni ezt a felhívást, és változó összetételben fogunk szerintem összejönni. Vannak még szép szigetek és csodás kikötők, tengermély csillagfény felhőkbe öltözött. Nos, szót kértél az ügy érdekében, hogy ezek az emberek tehát miért nem fogadták el ezt a meghívást, és szeretnél erről pár szót mondani, szívesen meghallgatom. Én azt gondolom, és teljesen szubjektív vélemény, amit mondok, a zenésztársaság sosem volt abszolút egységes. Mindig megvoltak a kis baráti társaságok, hol sikerült egy valaki személyen keresztül összekapcsolódni, hol nem. És azt hiszem, hogy most pont ezt éljük meg, hogy nem sikerült kapcsolódni. Tehát vannak, akik úgy gondolták, hogy lehet, hogy velem, Domival, akármelyikünket, most nem szívesen találkoznának. Van még ki a mesékben, vagy ki tudja miben él? Tenger mély gondolat a magyar Atlantis. De ők így gondolták, joguk van hozzá. Te látod esélyét, hogy ez a társaság egyszer még akár egy napra, vagy egy koncert erejére össze fog jönni? Hát azt gondolom, hogy a teljes társaság nem. Hogy jelentős része esetleg félretesz mindenféle vélt vagy valós, inkább vélt sérelmet. Ezek vannak, léteznek a mai napig 20 év után? Ezek örökké léteznek. Tehát Whisper words of wisdom